Sziasztok! Végre megjött a csomag, amit rendeltem. Szóval unboxing lesz. Aztán megnézzük, mit rendeltem. Bontsam ki. Amúgy itt van a háttérben Martin, csak most... gyere már be a képbe! Jó. Aztán, ha minden jól megy, akkor még ma este föl lesz a videó. Ja. Tehát szerdán. Tegyünk hozzá. Így van. De hogy azt nem tettek ennyi fólián, baszki. Hallod, ebbe egy egész kártot bele lehetett volna csinálni. Jó. Na, egy kis számla, ez most nem lényeg. Tép, az fontos. A lényegek. Itt Radix kerék. Egy némi nemű ruha. Itt nem tudtam, hogy rendeti póló. Pulcsika. Nem tudtad? Már mondtam. Amúgy ennyi. Mivel kezdjünk? Hát szerintem akkor pulóverekkel. Akkor kezdjünk a pulcsikkal. Igazából szimpla pulcsik. Van egy ilyen. Szerintem király. Nem tudom, majd aztán föl is próbálom. Van egy piros, ez is geci jó, meg a színe is kurva jó amúgy. Ja. Elég fullos. Jó. Meg ez a póló is adja. Király geci. 2XL azért kell, hogy elférjünk benne. Na de a lényeg a Radix kerekek. Amúgy ki kellett volna venni el ezeket a kerekeket, az nem? Anyád geci. Hát... Szerintem... Ja. Majd ide bevágunk egy kis videórészletet a mostani kerekemről, meg a Radixról, hogy a különbséget, jó? Kicsit. Mint egy kicsit szélesebb lenne. Hát, ja, nem semmi. Azt hiszem kicsit dömper rollerem lesz. Szóval most király. Délután 3 óra van, 8 órát rohadtam az iskolát. Kb. Futottam hazáig, annyira vártam, hogy megjöjjön. Szóval, ja. Szerintem ennyi lesz a videó, aztán majd ide bevágunk egy kis részletet. Igen, meg a leírásból ott lesznek a cuccoknak a linkjei. A két kerékről egy kis összehasonlítást, utána meg még szerintem egy scooter checket is bevághatnánk, amint összeszereljük a rollert. Ja. Szóval, ja, scooter check is lesz. Na, nekiállunk szerelni, aztán majd meglátjuk, hogy milyen lesz a setup.
Erik, mit fogsz most csinálni? Kalapálni. Az új kerekeket. Hát, rohadjon meg. Eltörtem a fejszét. Várjál! Nice. Annyit halott Enzo kerék. Jó, hát. Most már... Butter. Mehet? Na, Ja, megy. Hm? Jó. Az már jó is. Amúgy. És kész. Igaz, hogy fék nélkül, meg még nem tettem rá a grippet, de most az már lényegtelen. De nagyon patika. Nagyon adja. Tömpergeci. Videók meg majd jönnek, úgyhogy addig is cső.